Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Ex-el, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van vele. Nos, kezdjünk, akkor megkérdezzük, hogy mi újság az Ex-el, mit tudhatunk meg ennek az Ex-nek a jelenlegi helyzetéről. Mit tudhatunk meg erről az Ex-ről, mi van ő vele. Nehézségei vannak méghozzá, olyan nehézségek, amelyek megakadályozzák őt a vágyai megélésében, vagy a vágyai megvalósításában, és ezek a nehézségek nagyon nagy anyagi nehézségek. Nem tudom, hogy mennyire jellemző ez mostanában, bár ugye vannak, amennyire hallom, vannak elbocsátások sok helyen, és vannak tényleg olyanok, de az is lehet, hogy csak a szezonálitás miatt, hogy a nyaralás, meg az iskolakezdés az elvitte a tartalékot, és akkor ezt úgy éli meg, illetve mindenkinek más az anyagi nehézség fogalma, hiszen van, akinek a millió alá zsugorodás is nehézséget jelent, a másiknak meg a 100 000-es is krőzusnak tekinti magát, tehát hogy így nagyon eltérő, és így ez a személy is lehet, hogy ilyen, igazából nem is biztos, hogy vannak ilyen nehézségei, egy másik ember szemszögéből, de az őréből igen. Tehát ő lehet, hogy olyat akar, mit tudom én, menjünk el nyaralni, de nincsen rá keret, vagy tehát olyan extra helyre szeretne menni, és akkor emiatt van neki ez a nehézség, de megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt az ellenségről. Hogy miért van itt benne ez az ellenség érzés, ez a nem teljesül dolog. Lehet, hogy a múltból hozott olyan szokásokat magával, amelyekről mondjuk már azt mondta, hogy arról aznak már vége, arról már leszokott, de valójában nem. És akkor most döbben rá, hogy amikor nincs elég forrása, akkor döbben rá, hogy nem szokott le, hogy ő nem lépett túl az egészen, hanem csak a szőnyeg alá söpörte, vagy ő saját magát ámította. Tehát, hogy olyan, mintha ő egy olyan felismerést élne meg valójában, hogy ő egész eddig hazudott magának valamivel kapcsolatban. Megnézzük még itt az utazást, hogy ez mit mutat itt. Egy szerencsés lehetőség reményét mutatja tulajdonképpen, hogy a vágyai egy olyanról szólnak, tehát arra vágyik ő, hogy legyen egy szerencsés lehetőség, amit ő aztán majd megfog, és aztán ő azt majd él, és az őt kirángatja ebből a nehézségből, de lehet, hogy pontosan így mondom, ez a mostani anyaginak, vagyis nehéznek tűnő anyagi helyzet világít rá, hogy ő valójában nem szabadult meg a régi, akár ilyen illúzió, meg ábrándkergető stílusától, mert ez is egy ilyen ábrándoknak tűnik nekem, hogy akkor az a vágya, hogy akkor, ami sokaknak is, hogy akkor nyerjük már meg a lottó 5-öst, és akkor minden rendben lesz. Hát nem lenne rendben, legfeljebb egy évig. És utána ugyanoda, ezt nem én mondom, a statisztikák mondják, hogy néhány év után ugyanoda, vagy még rosszabb anyagi körülmények közé kerülnek azok, akik megnyerik a lottó 5-öst, mert általában nem mindenkiről beszélek, mert hogy nem csinálnak felkészülve arra, hogy ez mivel jár. És például egy kapcsolat is ugyanígy van, hogy addig, ameddig várjuk, hogy a kapcsolat jöjjön be az életünkbe,
addig mindent is el tudunk képzelni, ő is elképzelhetett így sok mindent, és amikor ott van a megvalósításra a lehetőség, akkor egyszerűen meg ott áll az ember, és a kapcsolat pillanatok alatt tönkre megy, mert valójában nem készülnek fel rá. Tehát, hogy addig csak a rózsaszín ködöt látják, és amikor meg, akkor tényleg tegyük már ezt hivatalossá, meg hogy együtt vagyunk, meg együtt élünk, összeköltözünk, akkor meg kiderül, hogy ja, hát ez sem működik, ja, meg ezt is másképp gondoljuk, és akkor nem működik a kapcsolat, és akkor hiába volt, meg van meg a szerelem, ha nem tanulja meg a két fél azt, hogy hogyan kell alkalmazkodni, és a kapcsolat mindig arról szól, hogy megtanuljak én magamról is valamit, és akkor megtanulok alkalmazkodni. Én neki azt látom, hogy ő valami hasonló felismerésre jut, és gyanítom, hogy ezt az illúzióinak a hatására, hogy vagy az, hogy ti szakítottatok, vagy a jelenlegi szituációja hozza olyan helyzetbe, hogy rá kell ébrednie, hogy ő még mindig ábrándokat kerget. Megnézzük még a bosszúságot. Akár az is lehetséges ebben az esetben az ábrándkergetésben, hogy ő neki olyan illuzórikus elképzelése volt egy párkapcsolatról, amit nincsen olyan ember, nő vagy férfi, aki meg tudná adni. És akkor ez nagyon sok mindenkivel van így, mindaddig, ameddig így nem nézünk magunkkal szembe, és nem tudjuk így megmondani, hogy konkrétan mit várunk egy kapcsolattól. Ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt, és akkor ezt is föl tudom sorolni, de nem azt, hogy mostan jól nézzen ki, ez lényegtelen, abszolút lényegtelen dolgok, mármint abból a szempontból lényegtelen, hogy együtt tudunk-e élni. Az, hogy szeretjük egymást, annak fontos kelléke az, hogy tetszen a másik, de az, hogy mi hogy tudunk egymással beszélni, hogy tudunk egymásnak a életritmusát fölvenni, tudunk-e becsatlakozni az ő életére, mert ugye itt nem biztos, hogy itt tinédzserekről van szó, főleg így exnél, sokkal inkább már ilyen 30 környéki, vagy még később korosztályról, nekik meg már van egy kialakult életritmusuk, és úgy abba kell becsatlakozni mind a kettőnek a másikéba. És akkor ez így nem fog menni. És itt arról az látszik, hogy ő pillanatnyilag valahogy ennek a felismerésnek a folyamatában van benne, hogy ő egészen eddig valahol máshol járt, más életet élt, más dimenzióban volt, ő nem is tudta ezt, hogy ez így van. Hát bizony, ez szokott így lenni, amikor érkezik az életünkbe egy olyan kapcsolat, ami fölnyitja a szemünket. Na megnézzük akkor, hogy milyen gondolatai vannak, vagy vannak-e még gondolatai veled kapcsolatban. Úgyhogy a kérdés jelen esetben az lesz, hogy mit gondol ez az ex a nézővel kapcsolatban, mit gondol a nézőről ez az ex, milyen gondolata van a nézőről az exnek. Mit gondol rólad? Még mindig te vagy a szívének a királynője. Még mindig te vagy az, aki a lelkét megmozgatja. És még mindig te vagy az, akivel el tudná képzelni a közös életet. Bár a múlt nem biztos, hogy erre alapot ad, de érzelm vagy gondolatában ő még mindig. Ha megnézitek, ez mind egy csodás lap. Tehát, hogy nincs neki veled kapcsolatosan semmi, de semmi negatív, elsődlegesen semmilyen negatív gondolata. Megnézzük még itt a lelkipásztort, a lelkészt. Nagyon mélyen
nagyon mélyen kötődik hozzád lélekben, és ha itt vissza akarok utalni mondjuk az előbbi gondolatmenetre, hogy ő milyen önfelismeréssel van, akkor lehet, hogy, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy a kettőtök szakítása, vagy a kettőtök különválása vitte el arra a mély önbefelé figyelésre, önmagába figyelésre, hogy itt azt élje, vagy azt érezze meg mélyen lelkileg, hogy még mindig te vagy az, akihez ilyen nagyon kötődik. Az ajándékot is nézzük meg. Ha úgy élte meg a múltban, vagy veled kapcsolatos életét, vagy gondolatait, hogy te tényleg egy ajándék voltál a számára, akkor az is látszik, hogy amikor viszont ti szakítottatok, vagy különváltatok, akkor azt meg őrült nagy veszteségként éli meg, amit nem csak ő maga a lelkesíny lett meg, hanem a környezete is, meg az egész életéhez való hozzáállása. Tehát mindenki rosszul járt azzal, hogy ti nem vagytok együtt, és az lehet, hogy ebbe így most belegondolt. Mert amikor két ember együtt van, akkor, és mondjuk ők tényleg szeretik egymást, akkor olyankor a tudatszintjük, a rezgés szintjük ettől a szeretet energiától magasabb. A valódi szeretetről beszélek, amikor úgy érezzük azt, hogy mind a ketten oda-vissza szeretjük egymást, és akkor olyankor magasabb, olyankor kicsit jobban mennek, kicsit könnyebben mennek a dolgok. És amikor ez a szeretet kapcsolódás ilyen emberi gőg és emberi büszkeség és uralkodhatnék miatt tönkre megy, mert valaki nem úgy csinálja, mint a másik gondolja, vagy hiába mondom neki, mégse csinálja, ugye? Akkor ilyenek miatt tönkre megy a valódi szeretet kapcsolat, mert egy idő után ezt nem lehet, tehát nincs az a szeretet, ami ezt kibírja, akkor utána bizony nagyon-nagyon alacsony szintre megy a rezgés szintünk, a tudatszintünk, és onnantól kezdve hát nem működnek a dolgok, és akkor olyankor szokott jönni, hogy még az embert az ág is húzza. De ez ettől van, a tudatszint csökkenéstől van, és ezt ő így éli meg, hogy amióta külön vagytok, azóta nem működnek a dolgok, azóta nem mennek. Megnézzük akkor, hogy mit érez irántad, érez-e még irántad, persze látszik itt azért, hogy van még érzés bőséggel, csak hogy úgy egyébként milyen érzések vannak benne, úgyhogy az a kérdés, hogy ez az ex mit érez a néző iránt, érez-e még iránta valamit. Ő is jött. No, hát haragot, az biztos, hogy haragszik. Haragszik az egész világra, haragszik magára, haragszik rád, haragszik, mindenkire haragszik. Úgy látom, hogy ő benne nagyon nagy a keserűség. Megnézzük ezt a féltékenységet, hogy miért van benne ez a nagy keserűség, miért van itt. Talán, mint ahogy az elején mondtam, hogy ő valahogy ráeszmél, hogy ő lehetőséget kapott arra, hogy az érzéseket megélje újra és újra. És ő nem látta, hogy ő mit csinál, mint ahogy ott a legelső kérdésnél volt, hogy ő azt hitte, hogy bizonyos szokásától ő megvárt, azt hitte, hogy ő másképp viselkedik, és olyan, mint hogyha most látná meg azt, hogy ezt például,
hogy ő lehetőségeket kapott arra, hogy az érzéseivel éljen, és hogy nem tette. És ezzel én például biztos, hogy így voltam, és szerintem nagyon-nagyon sok mindenki van, hogy amikor éljük az életünket, ilyen pörgősen megy minden nap, nem veszük észre, hogy mennyi lehetőséget kapunk arra, hogy jobban éljük az életet. De egyszerűen nem állunk meg egy pillanatra sem, és nem gondoljuk azt végig, hogy én itt változtathatnék, mást csinálhatnék. Tehát nem kell nekem mennem ugyanúgy, mint tegnap, hanem válthatnék. Főleg, hogyha nem szeretem azt, amit csinálok. Tehát, hogy megyek, akkor megyek, mindig megyek, és nem állok meg és gondolkodom el, de miért is szeretem ezt én? Ez volt egy beszélgetésem is, vagy nem csak egy, többször elmondtam, hogy én például abban a szerencsés helyzetben voltam, hogy én mindig olyan munkát végeztem, amit örömmel és szívből tudtam csinálni. És amikor egyszer volt az, hogy egy olyan helyzetbe kerültem, hogy nem én döntöttem, hogy oda kerülök, és azt én nem tudtam csinálni, én 2 hét után ott is hagytam. És ez a lehetőség nekem adott volt, vagy megadott ott, illetve szerintem másnak is megadatik, csak ehhez kell egyfajta bátorság, hogy az ember beleálljon, illetve hogy amikor beleáll valamibe, akkor meg megkeresse azt, hogy mi adott örömet. Mert anélkül, az örömteli dolgok nélkül nincs értelme egy kapcsolatnak, nincs értelme egy munkának, nincs értelme semminek. És ez a személy, úgy látom, hogy veled összefüggésben most döbben rá arra, hogy mennyi lehetőséget elszalasztott veled is, meg úgy ámblok az életében is. De itt, amiért kiesett itt ez az üzenet, itt az állandóság lapjára, valószínűleg azt akarták tudatni, vagy azt akarták elmondani, hogy bizony pontosan ezt akarják most velünk az égiek tudatni, erre akarják ösztönözni bennünket, hogy így ezekről beszéljünk magunknak, beszéljük meg magunkkal, hogy mikor és mit szalasztottunk el, mikor és mit nem csináltunk meg. Nézzük meg az özvegyasszonyt. Hát itt van valaki, akinek a hatására hajlandó volt arra, hogy az irántad való érzéseit azt háttérbe szorítsa, és akkor kettőtök kapcsolata ezért megszűnt. Úgyhogy itt egyértelműen az mutatkozik, hogy itt valaki beleavatkozott ebbe, és ezt mielőtt így ítélkezésként fogalmaznám meg bárki magában, azért hozzáteszem, hogy ez sosem mi döntünk róla emberek, nem, az égiek. Ez pontosan megvan, hogy ő miért jött, miért kellett ennek szakítással végződnie, mit kellene ebből megértenünk, megtanulnunk. Például most ennek az exnek azt kell megértenie, hogy rá kell jönnie, hogy ő egy álomvilágban élt az életét, bizony és ideje felébredni. És akkor ilyenkor van az, hogy lehet, hogy mondjuk nagyon jó volt veled, nagyon szeretett veled, minden nagyon jó volt, viszont ott van az, hogy külön kellett menni, mert neki más, meg neked is valószínűleg más lecke van, amit még nem tanultatok meg, és azt addig nem lehet együtt 2 ember, bármennyire is együtt rezegnek, bármennyire is egy hullámhosszon vannak, az nem lehetséges, ameddig ők meg nem oldják azt a feladatot, ami ki lett számukra jelölve. Na, megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben a nézőnek és ennek az exnek a kapcsolata, mire lehet számítani a következő 1-2 hétben ebben a kapcsolatban, a néző és az ex kapcsolatában, mire lehet számítani, hogyan alakul ez a kapcsolat,
Itt egyeseknél felforrósodhat a hangulat, másoknál viszont, ha még reménykedtetek abban, hogy lesz ilyen forró hangulatú találkozás, na hát ott azért annak kevés az esélye, leginkább a családi problémák miatt. Megnézzük itt a halált, hogy mit jelent. Itt azt mutatják meg megint, amiről az előbb beszéltem, hogy bizony az égiek közbeavatkoznak, és ők tartanak távol titeket egymástól, függetlenül, hogy ti mire vágytok, mert mint ahogy az előbb ezt így elrészleteztem, mert még van lecke, amit meg kell tanulni, amire neki az elején mutatták meg valójában, hogy neki most erre kell rádöbbennie. Sokszor van az, hogy elmondják egy ilyen szakítás után, hogy kell, hogy fájjon a másiknak, meg nekünk is kell, hogy fájjon az élet, az az aktuális dolog, hogy változtatásra vegyük magunkat, mert fájdalom nélkül egyszerűen nem vagyunk rá hajlandók. Így működünk sajnos, pedig sokkal egyszerűbb volna. Megnézzük még ezt a kevés pénzt, igen. Mindenki nagyon sajnálja, úgy látom, hogy nem lehet találkozni. Mindenki fél attól, hogy, mármint úgy értem a mindenkit, hogy te is, meg az ex is, fél attól, hogy itt csak látszatszerelemről, hamis hazugságokról van szó, és már jó ideje nincs benne őszinteség. Tehát, hogy itt tulajdonképpen ezzel fog telni az elkövetkezendő időszak, hogy próbáljátok kibogozni, hogy mi a valóság ebben az egészben, de elhoz csak először befelé vezet az út, tehát először mindenkinek önmagának kell megtalálnia erre a válaszokat önmagában, önmagáról, és utána, hogyha már magunkat kívül belül ismerjük, akkor utána lehet a másikat ugyanilyen módon szétszincálni, de akkor már egészen más nézőpontból. Erre szolgál az akasztott embernek a lapja a taróban, aki azt mondja, hogy másik szemszögből kell megnézni az életünket. Itt is ezt mutatják, hogy vannak itt kétségek, vannak itt félelmek, de ez akkor fog elmúlni, hogyha képesek vagyunk nézőpontot váltani. Köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót is, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommentet is, hogyha megírjátok, hogy ez titeket hogyan érint, és a leírásban és az első kommentben megtaláljátok mind az elérhetőségem, mind a kérdőívet, ahol még csatlakozhattok a harmadikai webinárhoz, és ott megkapjátok a kérdőív kitöltése után a honlapnak a linkjét is, ahol a önmegértési asztrológiához lehet, vagy tudhattok meg mindent is, mert ott jó részletesen le van írva. Egy-néhány dolgot majd esetleg harmadikán is mondok, de ott válaszolok a kérdésekre, amiket föltesztek. Úgyhogy köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok addig, ameddig nem találkozunk. Sziasztok!